3000 méteres maratonra 115-en neveztek be. A 20-29 évesek korcsoportjában a nőknél zentai, a férfiaknál hazai siker született. Ez a kanizsai maraton az, ami számomra tradicionális, ide szoktam minden évben jönni, amikor ráérek. Most ehhez képest, hogy nem edzettem annyit, jó. Persze ez azért van, mert edzettünk egész nyáron, és akkor még azért formában vagyok, hogy nem estem annyira vissza. A kánikula a futóknak nem kis nehézséget okozott. A 15-20 évesek mezőnyében a 9 kilométeres városi futást a nőknél a magyar kanizsai Bognár Csilla atléta nyerte. Számomra is nagyon nehéz volt, mivel múlt héten is részt vettem egy hosszú táv versenyen, és most a nővérem segített, végig ő húzott. Itt az utolsó pár száz méterben sikerült megelőznöm. A Szent Tamási Papa Albert egy héttel ezelőtt Palicson 5 másodperccel verte mostani győztes Nákó Palvineba és a Milenkovicsot, magyar kanizsán azonban csak második tudott lenni. Hiába kerestük útközben a hűvöst, az enyhát, de nem találtuk, nagyon meleg volt. Hát sajnos másiknak érkeztem be 5 másodperccel a Milenkovics az első helyzet után, de hát meg vagyok elégedve a versenyen. A szervezőknek a várost elezenlő migránsok mellett a hatalmas hőség miatt is külön figyelmet kellett fordítaniuk a verseny biztonságára, a versenyzők egészségére. Több helyen van vízosztópont, több helyen van egészségügyi szolgálat, úgy a Vöröskereszt részéről, az aktivisták részéről, mint az egészségház részéről, illetve a gyógyfürdő részéről is. Az úszómaratonon a szegedi Vaslaura férfi társait is megelőzve 39 perc 18 másodperces idő eredménnyel teljesítette a 3 kilométeres távot, a 9 kilométeres futást megnyerő Nákó Palvineba és a Milenkovics ideje pedig 32 perc 13 másodperc volt.